Jó napot kívánok! A kapitányságokat bemutató sorozatunk újabb fejezetéhez érkeztünk. A 8. kerületi kapitányság vendégei vagyunk, amely valaha a legrosszabb bűnügyi statisztikai mutatókkal rendelkezett, de napjainkban ez a helyzet javuló tendenciát mutat. Kapitány úrról köztudott, hogy évekig Újpesten a 4. kerületben volt kapitányságvezető. Most, hogy a 8. kerületet irányítja, ez milyen változást hozott az ön életében? Hát nagyon jelentősen mondható a változás. Ugye az ember megszokott egy milliót, ahol tulajdonképpen 1990-től egyfolytában dolgoztam Újpesten. Ott lettem vezető, bűnügyi osztályvezető, majd később kapitány, és 18 év voltam kapitány. Tehát azért az Újpesttel nagyon összenőttem, el lehet mondani, hogy tulajdonképpen az egész városi szerződését éreztem. És akkor megkaptam ezt a kiemelt feladatot, hogy áthelyeztek az rendőrfőkapitány a 8. kerületbe. De azért más minőségbe kerültem, szeret mondani. Reggel elég az utáson is láthatták, itt azért ma reggelre csak 25 ember került előállításra. Újpesten egy nap olyan 4 előállítás történt körülbelül, itt azért jelentősen nagyobb a száma. Ez a fertőzöttséget is jelenti, illetve azért jóval összetettebb, bonyolultabb közbiztonsági és bűnügyi feladatokat látnak el a kollégáim, mint azért Újpesten. Nyilván mindenki hallott már a 8. kerületről, ugye még mindig él az a sztereotípia, hogy Budapest legrosszabb kerülete az úgynevezett gettó. Azonban azt kell, hogy mondjam, hogy az elmúlt 8-10 év során azért elég nagy változások voltak a térfigyelőrendszer bevezetésétől kezdve a bűnügyi területen elért eredményeinkig. Eredeti Spider, az 50. születésnapomra kaptam, úgyhogy és bementem a méret. Hát most nem azért fordul magam, hogy szurkáljak, hogy kajáljak. Jó. Ez abból adódik, hogy mióta nálam dolgozik a Zoli, körülbelül lehúzott engem, nem tudom, amiről tudok legalább 80 000 forinttal. Kilőtt a fegyvert? 5 centi alatt. Na? Kilőtt a fegyvert? Ki fogott el egy fegyvert? Én fogtam be? Én fenyegettelek? Mikor? Jó, ugye ide? Megoldható, gondolom, hogy az üzletet most bezárja, igaz? Hogyne? Jó, úr elmondás szerint, aki tette a bejelentést, maga ráfogott egy fegyvert. A fegyver, ha egyik hallgat? Fegyverre önmagába engedély nem kell, a tartás csak viselésre. Ez nem magánlakás, ez egy üzlethelység. Innentől kezdve maga ráfogta a fegyvert, ráfogta, nem fogta, majd eldöntjük bent, egy garázdaságot elkövetett vele, jó? Most elő fogjuk állítani a 8. rendőrkapitányságot. Most pont előttem van a 2008 első fél évének a statisztikai adata, amiből kitűnik, hogy 1300 fölötti előállítással és 800, közel 850 elfogással, tehát körözött vagy bűncselekmény elkövető elfogásával az első helyen áll a kerületi kapitányság. A feljelentések, tehát a szabálysértési feljelentések számában pedig 1700-as számmal a 3. helyen áll Budapest szinten. A 8. kerületet, a Rákóczi teret elsősorban korábban mindenki a prostitúcióval hozta összefüggésbe. Ez volt az a probléma, amivel a legtöbbet kellett foglalkoznunk, ugye a közterületen a prostitúció, amit a térfigyelőrendszer kiépítésével sikerült jelentősen visszaszorítani.
működik a térfigyelőrendszer? A Józsefvárosi térfigyelőrendszer az jelenleg 114 kamerával működik. Most már 5. ütemben került sor a fejlesztésére, illetve az itt látható központnak a kiépítésére. Ebben a központban 7 szabadidős kollégánk lát el szolgálatot, valamennyien közel 20 darab kamera képét figyelik folyamatosan a nap 24 órájában. 3 vételem. 6-4 is. Menjetek azonnal a Láti Ottó utcába. Láti Ottó 35-ös, egészen kint a Vajda Péter utcánál gépkocsi feltörés van folyamatban, fehér Opel Astra. Az visszafordult, a másik tovább ment. Ő is megvan. 300 000 forintot, egy rendszámot. Jó, megvan minden. Elköltés eszköze is van, hogy készítettek az autóból. És akkor kell itt a technikus a helyszínre, elkövetőket meg beszállítjuk. Az iroda különlegessége, hogy szép festmények és a virágok mellett rendszámtáblák vannak a falon. Miért? Ezek a rendszámok azok, melyet az ügyfelek házilag pótoltak, ameddig az elveszett rendszámaikat pótolták. Általában az első rendszámok vesznek el leggyakrabban, és nem akarták, hogy rendszám nélkül közlekedjen az autójuk, ezért otthon házilag különböző fajta betűtípusból, különböző műanyag vagy fém táblákra megrajzolták saját rendszámaikat. Ezzel manapság foglalkozik az igazgatásrendészet? Nem, ez már illetve a kerületi önkormányzatok polgármesteri irodájához tartozik, mind a gépkocsi átírás, mind pedig a rendszámok pótlására beadott engedélyek elbírálása. Jelenleg az igazgatásrendészeti munkához nagy mértékben a hatáskörünkbe utat szabálysértések tartoznak, ezen belül a 8 napon belül gyógyuló könnyű testi sértéssel járó balesetek, a koccanásos anyagi kárral járó balesetek és az ismeretlenes balesetek is, tehát elég összetett. Úgy érzem visszajelzésekből is, hogy sikerült folyamatában átvennem a kapitányságot. Ugye elődöm az itt nőtt fel, teljes életét, rendőrség életét kapitány például itt élte le. Őt azért pótolni nem könnyű feladat. Na, ezt én adottam el? Igen.